Az Európai Bizottságon múlik, hogy mikor érkezhetnek meg Magyarországra az uniós pénzek, ezt mondta Navracsics Tibor szerda esti Egyenes beszéd című műsorunkban. A területfejlesztési miniszter arról beszélt, hogy a támogatások nyáron megérkezhetnek, ha minden jól megy. Ezzel szemben a híradónk által megkérdezett európai parlamenti és magyar országgyűlési képviselők azt állítják, hogy a kormánynak kell érdemi változtatásokat tennie a megegyezés érdekében. Amennyiben, ez körülbelül 2023. március végén van az utolsó olyan határidő, amit még teljesítenünk kell, ameddig teljesítenünk kell. Ha ezt teljesíteni tudjuk, akkor én abban bízom, hogy 23 tavaszán, késő tavaszán megszüntetik ezt. Így nyilatkozott az Egyenes beszédben az uniós pénzek magyarországi felfüggesztéséről 2022. novemberében a területfejlesztési miniszter. Most is azt tudom mondani, amit tavaly mondtam, a kohéziós pénzekkel kapcsolatban meg fogunk állapodni. Tehát a magyar diákok nyugodtak lehetnek, Erasmusos diákok lehetnek. 2023. januárjában Magyarország Erasmus és Horizon programokból való kizárásáról beszélt így Navracsics Tibor. Én nyarat mondok, de alapvetően a bizottságon búlik, tehát őket kell megkérdezni. Ezt pedig az uniós pénzek várható megérkezéséről mondta szerda este az ATV-ben. Az Európai Bizottság 10.000 milliárd forint kohéziós és 2.800 milliárd forint helyreállítási pénz zárolt. Kerestük a bizottságot, hogy szerintük hogy állnak a tárgyalások a kormánnyal, és mikorra érkezhetnek az uniós támogatási pénzek, de többszöri levélváltás ellenére sem küldtek érdemi választ. A miniszter szerint viszont közel az egyesség a jogállamiság és az egyetemi kuratóriumok ügyében. Nem Brüsszeltől függ, hanem a magyar kormánytól, hogy mikor, és hogy egyáltalán jön neki a pénzeink. Újhelyi István európai parlamenti képviselő nem osztja a miniszter optimizmusát. Információi szerint az unió elkötelezett a támogatások folyósításában, de azért a kormánynak tennie kellene. Abból viszont nem engednek, hiszen ez az Európai Parlament és a tanács is követeli, hogy a bizottság mind a 27 szuper mérfőkövet maradéktalanul teljesítesse a magyar kormánnyal. Az Országgyűlés EU-ügyi bizottságának alelnöke szerint hiába van új magyar korrupció ellenes hatóság, és hiába hívják vissza a kormánypárti politikusokat az egyetemi kuratóriumokból, az uniónak nem pusztán ennyi az elvárása. Ott is fideszes döntéshozók vannak, amit egyébként már az Európai Bizottság eddig is kifogásolt, úgyhogy amíg ezeken nem hajlandó változtatni a kormány, addig nem várhatóak az uniós forrásoknak a megérkezése. Amint egy 2.800 milliárd forintos helyreállítási alapból finanszírozandó projekteknek legkésőbb 2026 nyarára működniük kell.